Jó napot kívánok, kedves nézőink! Önök a Kecskeméti Média Centrum élő emlékezet című történelmi ismeretterjesztő magazin műsorának következő adását látják. Mint ahogy már megszokhatták, műsorunk helyszíne mindig valamilyen módon autentikus. Így történt ez a mai műsorunk forgatásakor is, hiszen Csépára látogattunk. Bizony Csépára, Bács-Kiskun megye határán túl, a mai Jász-Nagykun-Szolnok megyei településre. És hogy milyen apropója van annak, hogy elhagytuk a város területét? Egy olyan személy életútját fogjuk ma megismertetni önökkel, aki 1958. május 28-ától kezdve vallja magát Kecskemétinek. Hogy miért és milyen körülmények között kerülhetett Csépáról Kecskemétre, azt az elkövetkezendő összeállításban próbálom önöknek részletezni. Amint említettem, egy csépai születésű emberről fog szólni mai műsorunk, az 1933-ban született Csernus Lászlóról, aki a Kecskeméti Nemzeti Őrség tagjaként mindannyiunk számára ismert, ismerjük az ő életútját, azonban részleteiben nem tudjuk azt, hogy 1956 előtt és az 1956-os forradalom keretében mi történt vele, hogyan jutott Tökörre Kistarcsára, majd szabadulását követően hogyan jutott Kecskemétre és hogyan lett az Aluszöv dolgozója egészen nyugdíjazásáig. Csernus László és családja, mint említettem, csépai származásúak, csépai földművesként élték életüket, állattartással, földműveléssel foglalkoztak a Rákosi diktatúra legkeményebb időszakában. 1948. augusztus 20-án Rákosi Mátyás városunk főterén Kecskemét mondta el azt a beszédét, amelyben nyilvánosan hirdette meg a kuláküldözést. Ezt a témát már több műsorunkban is taglaltuk, azonban ez az esemény úgy kapcsolódik Csernus Lászlóhoz, hogy jó maga is részt vett ezen az eseményen, és élőben hallgathatta meg Rákosi Mátyás azon gondolatait, amelynek aztán ő is kárvallottja lett. Fölmerül a kérdés, hogy a csépai földműves paraszt gyermek hogyan kerül Kecskemétre 1948-ban. Nagyon egyszerű a válasz a kérdésre, iskolás gyermekként ide helyezik át ebben az időszakban, és elemi iskoláinak második szakaszát végezte a mai református gimnáziumban. Azonban a Rákosi diktatúra legkeményebb három évében, 1950 és 53 között nem folytathatta tanulmányait Kecskeméten, hiszen ekkor már kulák listára került. 25 holdas paraszgazdaként édesapja 1950 előtt még mentesült ezen negatív bélyeg elől, azonban 1950 és 53 között a beszolgáltatási rendszer szigorodásával a termőterület, ezen belül is a szőlőterület kétszeres szorzót kapott, így 50 holdas paraszgazdaként kulák listára került a család. Ez nehezítette meg a Csernus család életét, és innen indult el egy olyan lavina, amely aztán 1956. október 24-én végpontra került. Az 1948 és 56 közötti időszak nehéz esztendei nagyon mélyen érintették a Csernus család mindennapjait. A nehezedő életkörülmények között Csernus Lászlót felesége is elhagyta, majd a börtönbe kerülés időszakában számos nehézség érte még az egész családot. Hogy a beszolgáltatási és a begyűjtési rendszer milyen terheket rótt a csépai családra, és ez hogyan vezetett el 1956. október 24-ig, hogyan nyilvánult meg a feszültség az emberekben, és az államhatalom ezt hogyan próbálta megtörni, az kiderül a Csernus Lászlóval készített interjúból. Csernus László vagyok, 1933-ban születtem, Csépa községben. Szüleim földnévesek voltak, kisbirtokosok, azon gazdálkodtak, és én is ott nőttem fel. Csépán jártam iskolába, aztán négy elemi után mentem Kunszemártonon, négy polgárit végeztem, és utána, hát szerettem volna, mivel hogy ott növelkedtem fel a jószágok között, az állatokat nagyon szeretem, még ma is. Hál' Istennek ezt megértem, hogy ide eljöttem Kecskemétre. Az volt a helyzet, hogy nem voltam nagyon ismerős abban az időben, és hát a Károli Gáspár gimnáziumban, hát mondom a református gimnáziumban, akkor még nem tudtam, hogy az már állami iskola. Egy évet elvégeztem, különbözetítettem, tehát az öt gimnáziumom megvan, meg különbözetítettem a polgáritól. És sajnos abban az időben volt az, amikor Rákosi elvtárs itt volt Kecskeméten, 48-49-es tanév volt ez, és oda kivezényeltek bennünket, és
Hát hallom, hogy mit beszél. Ha hazamegyek, akkor hallom anyáméktől, édesapáméktől, hogy mit beszélnek, hogy mi van, és csak csodálkoztam. Olyan helyen laktam, aki igazán nagyon megszerette. Általános iskolai igazgatom helyen laktam az életben. Mit az Isten évvégén, Lajos bácsi azt mondja, Nosszikám, mondok neked valamit. Ne is próbálkozzál a 6. osztályba jönni. Megtudták, hogy kulák vagy, kulák nem tanulnak tovább. 25 volt föld után, akinek több volt, az kulák volt. És ugye jó kis birtokos volt, tehát élhetősebb, így mondjuk, hogy élhetősebb emberek voltak. És a probléma nem is ott kezdődött, mert nálunk csak, nekünk csak 20 volt eddig volt. Tehát nem voltunk kulákok még kezdetben. Hanem Rákosiék kitanálták, hogy minél több paraszt ember tudjanak küldözni, úgy döntöttek, hogy felemelik a szorzó kulcsát a szőlőnek, tehát így 40 holdas kulák lett az édesapám. Az a helyzet, hogy parasztházban laktunk, nagy szoba, nagy konyha, mint régen abban az időben. Nagy udvar volt, jó szálak voltak, marhák, lovak, ami kellett egy gazdaságban, mindenünk megvolt. Csak utána, amikor a kulák listára került az édesapám, akkor megjött a nagy káosz. A cséplőgépnél, amikor csépeltünk a gabonát, nagy udvarok oda voltunk be, ott csépelték az udvaron nálunk, és hát ott már ott volt az ellenőr mindig, és minden zsákot oda kellett félre rakni, és a csépelés után be kellett szolgáltatni az összes gabonát. Az egyedül az arató része ki volt adva, azt meghagyták. A kukoricánál abból hagytak valamennyit, hogy tudtunk hízót, esetleg egy-két hízót tartani, de az is csak egy darabig ment, mert azt is úgy kellett beadni ősszel, hogy rászámolták, hogy májusi morzsoltnak kellett számítani, tehát még többet kellett adni, még azért is, mert a szárad addig. Tehát úgy, hogy 5-6 tyúknál anyám tovább nem tudott tartani többet, az mondjuk nekünk egy-két tojás zobott néha, és esetleg egy tyúkot néha levágott, de nagyon szűkösre körülmények közé kerültünk akkor már, ezáltal, hogy kulakristára vettek. Meg kell, hogy említsem, hogy édesapám nem bírta túl élni. Ők az évvel vetett életét magának. Amikor édesanyám hazajött, mikor meglátta, akkor összeroppant, ideg összeroppanást kapott. 10 évig feküdt, majdnem mindig, mert képtelen volt gondolkozni, képtelen volt valamit mondani, ha kérdezték is csak egy-két szó, enni se nagyon akart enni. Fölültem persze is kivizsgálásra. A professzorok a klinikán azt mondták, hogy sajnos fiatalemben nem tudunk az édesanyán segíteni. Úgyhogy mindenképp nem halt meg az édesanyám, de mégis halott volt. Élő halott volt. Egyedül maradtam 18 évesen a gazdasággal, amíg a lovak még megvoltak, meg marha, disznóféleség is volt. Hát próbáltam magamat irányítani. Aztán édesanyám, hogy így maradt, hogy ilyen lerobbant maradt szerintem. Még ahhoz a szerencsém, hogy az édesanyja nagy derékasszony volt, és erős, és egészséges volt, mint egy 60 éves kora létére is, és gondozta. És így én egy kicsit szabad voltam, hogy külső munkára is el tudtam menni. De csak kénytelen voltam rájönni arra, hogy meg kell nősülnöm, mert ezt egyedül nem lehet csinálni.
megnősültem. Következő évben megszületett a kislányunk, aki most 64 éves. Elejében jó volt, mert még akkor az anyósom még jobban tudtak segíteni, mert ő neki kevesebb ember. Nem volt kulatlistán. Beadtak egy fél disznót, egy másikkal közösen, egy egész disznót, és akkor vágattak akár kettőt. Mondom a feleségemnek, hogy ez így nem mehet tovább, hogy mindig a mamáékra, anyósomékra nehezkedünk, hogy segítsenek. Tudod, mit Katikám? Van a édesapámnak egy szerszámja, és eladtam potom pénzét, csak egy 125 kilós disznót, malackát tudtam venni rajta, de örültünk, na most már minden rendben van, mondtam a feleségemnek, fogom a beadási könyvet, bemegyek a Sikósné tanácselnök asszonyhoz, és kérek vágási engedélyt. Nem olyan kellően fogadott, mint ahogy szerettem volna. A tisztelteljes megjelenésem ellenére. Jó napot! Mit akar? Mondom, vágási engedélyt szeretnék kérni. Beszolgáltatása rendben van, beadta beszolgáltatás, minden rendezve van. Mondom, rendezve. Itt van a beadási könyv, tessék nézni, adtam. Boldogan oda, hogy be a szolgáltatókát, a vágása engedélyt. Erre azt válaszolta, jó, rendben van. Szerdán lesz szállítás, legyen szíves azt az egyet még leszállítani pótbeadásba, és utána adok akar három vágási engedélyt is. Le is vittem, láttam a disznót, hazamentem, mit teszünk, mit csinál. Este lefeküdtünk, és a kutya volt. Most egy hamis kutyánk, Uli. Én kinézek közikán, mert tél volt, mint ahogy mondtam, hogy december. Tél volt, kinézek, mert valaki biztos van a kapun, mert volt a kutya. Kimentem, gádoralok, kiszólok a kapuba, ki tudtam szólni, hogy van ott valaki? Igen, azt mondja, van. Lenne szíves beengedni? Hát nem csak. Kimenni, vettem kabátot, kimentem. Hát, nagy meglepetésemre a végrehajtó. Azt az imént elfelejtettem mondani, hogy mikor bevittem a disznót, az egyik, a mázsa mellett az egyik asztalnál mázsáló volt, a másik asztalnál meg a végrehajtó volt. Az ült. A végrehajtó azt mondja, hát magának nem lehet kifizetni, mondja az átvevőnek, a pénzt ide kell nekünk átszolgáltatni a tanácsnak, mert van adó hátra a légia. Meglepett, amikor jött este, azt mondja, ne tessék haragudni, hogy én késő jöttem, de úgy akartam, hogy ne lásson senki az utcákon. Hoztam a disznóárát, és letette az asztalra a pénzt, a disznóárát. Ez az ember, ez a végrehajtó, egy pár hétig volt még ott, utána eltűnt, én azóta se láttam. De hiába fizettem ki az adómat, ha volt pénzem is, akkor se lehetett, akkor se tudtam azt félretenni, mert újra kellett, újra írtak hozzám. Ha kifizette az ember, hogy na ki van fizetve, akkor megint felszólították, hogy még ennyi, meg annyi adó hátra légva. Utána az történt, hogy a feleségem jobban kárta, hogyha hazamegy, otthon marad, otthon legalább van ennivaló, és otthon, úgyhogy ott hagyott. Magam értem tovább. 5 év múlva váltam el,
Amikor már Kiscsatáron meg Tökörről hazaszabadultam, nem estem kétségbe, mert nem féltem attól, hogy nem találok. Nem vagyok olyan, hogy ne találják hozzám való. És eldöntöttem, hogy elküldtem a beszélgetőkártyát, a hajó beszélgetőkártyát Kiscsatáról, és nem jött el meglátogatni. Attól ponttól kezdve én eldöntöttem, hogy tovább vége. Csendőr volt az apósom, de még azért is szorongattam, piszkáltam. Este képesek voltak kijönni, értem, hogy menjek van be egy kis elbeszélgetésre a rendőrségre. Hát jó, bementem. Nem voltam ijedő, sosem maga árnyékától, és bementem. Erről arról kérdezgettek. Aztán hallom, hogy maga a csendőrnek a lányát vette. Hát miért a csendőr lányát vette? Mondom, azért, mert azt szerettem meg. Meg azt tetszett. És azt hiszem, mindenkinek van joga ahhoz, az, hogy én akit szeret, vagy akit neki tetszik. És akkor, hát tudja mi? Mondja már meg, hogy hol szolgálta az apósa. Mondom, itt Csépán, azt tudom, mert onnan is ismertem, gyerekkorom óta. Hát azt mondja, és milyen rangban volt, milyen beosztásban volt? Hát mondom, azt nem tudom. Azt mondom, nem szoktunk erről beszélgetni. Mondom, engem nem érdekel az, hogy ő csendőr volt. Nem azért mentem oda a vacsorába. Na akkor tudja mi? Menjen el, és kérdezze meg, hogy hol szolgál, milyen rangban volt, mi volt a beosztása. Kopogtatok az ablakon, kijön. Anyósom ment oda. Na, Monika, még akkor a kapcsolat jó van. Azt szeretném megtudni, hogy az apósom hol szolgált. Már azt tudom, hogy itt szolgált ki, itt is Csépán, de milyen beosztása, milyen rangja volt. Akkor megmondta, elmentem, megmondta. Na azt mondja, jó, mostan hazamehet. Nem volt túlságosan, amit fogyasztunk élelmiszer. Meg hát babának is kellett hintéporra, ez az, vagy valami. Még arra se tellett, hogy hintéport legyünk. Június volt. Tudom, hogy júniusban érik, volt egy nagy olyszi barátság valaki. Katikám, befogjuk a lovakat, aztán kimegyünk, szerzünk egy pár láda barackot, átadjuk a kofának, és akkor lesz egy kis pénzünk, és akkor tudunk létezni. Ki is mentünk, le is szedtük a barackot, kosidérékba, parasz kosidérékba. Négy vagy öt láda barackot szedtünk le. Hát oda mentünk, lepakoltuk, lemérte az átvevő. Közben a csősz, akit azelőtt már ismertem, azt mondja, Klárika, ezt nem szabad átadni, azt mondja, ezt le van tiltva, azt mondja, van adó tartozás. Ez akkor ilyen világ volt. Én tovább küzdködtem, de 53 őszén be kellett vonulnom. Mert még akkor nem tudták, hogy én kulák vagyok. Elvezényeltek tiszteletes iskolára. Már az első évben a kiképzés után, őszi kiképzés után. Ugye, ahogy bevonultunk, akkor volt a kiképzés ősszel, télen egy darab, és akkor bevittek a tiszteletes iskolára. És akkor már tavasszal, mint tiszteletes jöttem vissza. Akkor kipécézett a Kósa főhadnagy az ITEK parancsnokon. Na, azt mondja, ugye előléptettek tizedesé. Na, tizedes elvtárs, akkor tudja mit? Maga jó lesz itt nekem írnoknak. És hát nem volt választásom, amit mondanak, azt kellett csinálni. Ez így ment, az, hogy jó helyen volt, jó viszonyban voltunk.
fontosnak találtak, most is általában fontos ember vagyok, mert nem szeretek elkésni se onnan sem, meg amit ígérek, azt szeretem végrehajtani. Ezeket a jó tulajdonságokat felfedezte rajtam bennem a főhadnagy úr. Úgyhogy listelt a 2 év, de most még azt előbb hozzá kell tennem, hogy a bevonulásom után ugye még voltak olyan dolgok, amit nem tudtam elintézni. És mondtam a főhadnagy úrnak, főhadnagy elvtársnak, hogy hát főhadnagy elvtárs, egy gondom bajom volna, nem ha panaszkodni szeretnék egy kicsit, hogy mit lehetne csinálni. Haza szeretnék menni, mert egyedül vagyok, elmondtam neki, hogy hogy jártam, feleségem ott vagyok, még beteg édesanyám ott van, és sok minden van még olyan, amit el kellene intézni. Hogy mit csináljak, hogy mi. Hát azt mondja, nehéz lesz, mert még esküvőt se tettük le akkor. Hát nézze, azt mondja, én hozzájárulok ahhoz, hogy én elengedem, de tudja, a létrát meg kell mászni. Tehát mentem a szolgálati parancsnokhoz, aztán mentem a osztályparancsnokhoz engedélyt kérni, hogy mi a bajom. Hát elég katonás megjelenésem volt, ilyen burkolt ajtó volt, mint itt. Nála megkopogok, hát hallom, hogy valami tessék nézni. Aztán kinyitottam az ajtót, be is suktam, de akkor a papírok leszálltak elő az asztalról. És akkor én rögtön azokat szedegettem össze. Bocsánatot kérek, mondom, őrnagy úr, hogy őrnagy elvtárs, hogy nem baj, semmi baj, azt mondja. Összeszedtem, föltettem az asztalra, tessék, foglaljon helyet. Mondom, volna egy kis problémám. Tessék, mondja el, hogy mi a problémája. Elmondtam, hogy mi a problémám. Az volt a válasza, hogy mikor akar menni. Hát mondom, hónap után szeretnék menni. Nem, azt mondja, már holnap megy, és karácsony másnapján visszajön. Úgyhogy ez is így történt. Sikerült bevágódnom a főhadnagy elvtárs. Aztán megtudtam a főhadnagy úrtól, mert annyira jó viszonyban lettünk már a második évben, hogy pertő viszonyban lettünk, de csak oda be. 55-be szereltem le, 54-be az árvíznél is ott voltam. Láttam, hogy hogy szedik össze a őzeket a Dunán, a Júzhoz szerencsétlen jószág, és ment oda, úszott a csónakhoz. Hihetetlen. Az állatszeretet megint kijött belőlem, hogy a sajnálkozás, és azt mondja, nézd meg már mennyit befogok. Csepel teherkocsi, mert abban az időben csepel teherkocsi volt. Tele voltak már, fő voltak rakva. Megsomozottak, ott feküdtek. Hát a leszerelés után aztán már könnyebb lett egy kicsit a sorsunk, mert ugye bár Nagy Imre kommunista ember volt, szó szerint, mert kell mondani, így van. Tudja mindenki, aki tudja. Aki nem tudja, az ő baja. És én attól függetlenül, hogy ő kommunista ember volt, nagy tisztelője vagyok neki, itt hordom a jelvényen az arcképét, arcmását, hogy látta, hogy ezt már nem lehet tovább csinálni így. 50, ahogy Sztálin meghalt, amikor én bevonultam abba az évbe, Sztálin halála után Sztálin szavasszal halt meg, és akkor ő volt a belügyminiszter, és a beszolgáltatást megszüntette. Tehát, mikor majd én hazajöttem, leszereltem, nem volt beszolgáltatás. Ezt köszönhessük Nagy Imrének. Volt olyan vezető ember Csépán, akinek azelőtt dolgoztam Kosival, meg Lovakkal, többek között ügyvezető igazgató volt az elvtárs, és hát úgy
ugyanúgy jó viszonyban akartam maradni vele, mint azelőtt voltunk, és lerázott. De aztán mégis csak úgy gondoltam, hogy maradok tovább, de közben hallottam olyan hangokat, olyan információk jutottak el hozzám, hogy itt mindennek 1960-ban TSZ-nek kell lenni. Na most mit csinálják? Hogy még is bántottak, de már közben még hozzáteszem, hogy még kulák voltam, akkor is a szomszédom azt javasolta, beszélgettem vele, hogy ezt nem lehet így bírni tovább, stb. Akkor tudod mi? Próbálj belépni a TSZ-be. Hát én meg is kísérettem. És lementem, akkor már másik tanácselnök volt. Köpogok, tessék, mit akar? Szeretnék a TSZ-be belépni. Persze, meg akar bújni a TSZ-be. Azt mondja, nem fogok, nem áll járulok hozzá. Kulákot nem veszünk be TSZ-be. Most kezdenék talán az 56-os dolgokhoz hozzá szólni, hogy hallgatom a rádiót este, és hallom, hogy a nem tudom ki, már nem emlékszek rá arra, hogy ki, csak összehívták a tanácsot, párt elitet, este 10 órakor. Ilyen még nem volt, ilyet még nem hallottam. Úgy föltűnt. Na mondom, hát mi van? Hát kitört a forradalom, mondják a rádióba is. Ez 56. 23-án volt, amikor ugye csoportosultak már a egyetemisták, szervezkedtek, és 24-ére fölkelve, hát nálunk is eljutott a híre, stb. Hogy így van, tényleg valóságban. Én is elkezdek gondolkozni, egyikkel és másikkal is, barátokkal beszélgetünk, szomszédokkal. Aztán többen összejöttünk, később rájöttünk, hogy nagyobb az idősebb korosztály is szervezkedik a községbe. Többek között Bakos Sándor, sógorom, de akkor már össze minket is bevettek, a fiatalokat, és tanácsádához összehívtak a tanácsterembe. Gyűlésen megbeszéltük, hogy lesz, mikor jövünk össze, mikor a menetet, mikor csináljuk, melyik nap, holnap után megbeszéltük. Gyűlésen, ugye már ott volt a ahonnan gyűlést tartottuk, a tanácsteremnek a község általán, ott volt az összejövetel, onnan indultunk. Hát több százon voltunk, körülbelül 300-400 vagy 500-an, pontosan nem tudom, de ekkor. De ugye pont október utolja volt, megfortak az útborok, olyan is volt, hogy ugye radikálisabb emberek csizmaszárba beletették a nagykést, hogy most leszámolunk az egyik másik emberrel, aki megérdemli a sorsát tőle. Hát ugye, mint megijedtünk, mert mint ahogy ott van azonnal a lapon is, amit akkor odaírtam, hogy mit akarunk, rendet, azért is vállaltuk el, hogy csendet, rendet, lincselés nélkül megúszunk, ne bántsuk egymást, hit, szeretet, és a békesség a jelszavon. Mert ha ez megvan, akkor nincs hiba semmi. Megalakítottuk a nemzetőrséget. És a nemzetőrök, hát azok, mink irányítottuk a csoportot, és egymás között megbeszéltük, hogy ne engedjük, mert ott mentünk el a pártitkár előtt, ne engedjük, hogy megálljon a menet. Sikerült megúszni úgy, hogy nem lesz sem bántódása senkinek, ezt a felvonulást is, még egy pofon se tudok, hogy elcsaptam tovább. Pártitkár
tanácstitkár, stb. A Radics Jancsi, aki az adóügyet vezette, itt halt meg a felesége is, Radics Klária, aki begyítő volt, aki a lakiteleken. Lakitelekre jöttek el utána onnan lakni, mert általában ezek, akik olyanok voltak, általában eljöttek utána onnan lakni. Rendőr is, aki engem megvert Csépán, mikor bevittek, szépen Orajra léptek. Elmentek Mezőtúrra lakni, a rendőr is fia volt otthon, már akkora fia volt. És annyit szeretnék ehhez hozzátenni, hogy a Jóisten nem ver bottal. Nem. Már mind a kettő meghalt. Nem sokkal volt öregebb az apja nálam, mint én, 5-6 évvel. Ma az is meghalt, de már a fia is meghalt. Tehát valahogy mégiscsak van összefüggés a Teremtőisten meg az emberiség között. Én nem bántottam soha senkit. Egy pofont nem adtam senkinek. Senkit nem szittam. Pedig lett volna rá okom, akkor se szittam őket se. Kijöttem egy rendőrbe, jöttek a rendőrségre, bementem, üljek le a folyosón, leültem a folyosón, kint. Azt mondja ez a rendőr, hogy nagyon nagy legény volt, azt mondja, a forradalmi idő alatt. Mondom, miért? Azért, mert nem engedtek bántani senkit se. Majdnem azt mondtam, hogy közülletek. Mert megtudtuk, hogy a pártitkár a tyúkolba hála a kapuval szembe, ott volt fegyverrel, hogyha valaki be akar menni a családját bántani, akkor ő engedi a sorodat. Méghozzá attól a munkás tanács elnökötét tudtuk meg, aki végszomszédok voltak vele. Jó viszonyban voltak, beszédes viszonyban voltak. Én is beszédes viszonyban voltam vele. Volt a fia, a lánya, olyanok, akik együtt táncoltunk a bálba, fölkértem, attól függetlenül, hogy én kulák voltam, de én nem mutattam azt, hogy én gyűlölöm, vagy ezt, vagy szegény már meg is ugorogtam. És azt akarom mondani, hogy onnan tudtuk meg, mert a Petényi Laci mondta neki, hogy ide figyelj, gyere át hozzánk, menjél be a szobába, nálunk nem keres senki, nehogy valami bajod lesen. És nem vállalta. Azt mondta, hogy ő nem bújkál senki előtt, azt mondja, majd ő tudja, hogy mi csinál, ha oda kerül a sor. Hát így. Ezt is így tudom meg. A rendőrségen tovább az lett, hogy nagy legény volt, stb. Erre még egy pofon, stb. Aztán mondták a magukét, hogy én szerveztem a nemzetőséget. Ott van benne a könyvben, a levéltári könyvben. Becsuktak egy szobába, ahol voltak vagy hárman, négyen. Egyszer jönnek, hogy na, ő jönnek ki. Hát már akkor látjuk, hogy ott vannak Kunszed Mártonról a pufajkások. Csepel kocsival, és na, gyerünk kifelé. Kísértek kifelé a kocsival. Úgy vittek bennünket, Szolnokra vittek. Most nagyon érdekes volt, még az úton, hogy azt meg kell említenem, hogy a kocsinak a négy sarkába ült egy-egy pufajka. Hogy egy gépfegyverre. Aztán az egyik föláll, na azt mondja, maga, álljon fel. Álljon ide középre a kocsát. Maga, jöjjön ide. Adjon neki egy pofon, adja vissza. Na folytassák. Ez így megy Szolnoki. Nem kettőnk né, aztán a másik kettő. Aztán a másik kettő, és így tovább. Erről mennyi. Nem csak az, hogy egy idegennek adok pofont, mert az még csak hagyják, hanem a fogoromnak kellett pofont adni.
a nagynénémnek, a Csernus Erzsébetnek, a férjének, Bakos Sándornak, pont azt hívták velem szembe. Odállok elénél, hogy nézik rá, adjak neki egy pofont. Hát én adtam neki egy pofont, de hát az olyan volt, hogy észrevették, hogy sumákolok. Úgy meglendítettem a kezem, de ütés nem volt. Azt mondja, adjon neki rendes pofont, mert én, ha én adok magának, gondoltam, hogy ha én adhatnék neked, akkor mi lenne? Vagy legalábbis próbáljuk meg, de hát ugye ezt nem lehet. És szóval ebben szórakoztak, hát nem egész végig, egész úton, még a Csepeli vitt bennünket, Huszen Mártonról szólok, hát egy darabig. Na jó, hagyják. Bevittek Szolnokra, a megyéhez. Ott új lenyomat, stb. Ez az minden. Ott nem kellett ott aludnom, Huszen Márton ott kellett aludni 3 napot, azt még elfelejtettem hozzá beletem. Ott a börtönbe elvittek, és ott kell, 3 napot ott kellett aludni. De ott is körbeállt a Huszen Márton, a fogadóbizottság. Ott voltunk ebben a helységben, az irodában. Ott kellett jelentkezni az asztalnál, ott felírták az adatokat. 5-6-an ott voltak, és jobbról-balról, amit tudtak adni. De azért talpon maradtam, nem estem meg. És egy ütéstől se, egy pofontól se. Még rugdostak is a lábamat, minden. Szolnokon nem kellett ott maradni, utána elmentünk, vittek Kistarcsára. Hát mikor odaérünk Kistarcsára, elejébe állt a kocsi, nem láttunk be, de mikor beállt a kocsi az udvarra velünk, akkor már láttuk, hogy milyen fogadtatás lesz, kedves fogadtatás. Már az előző kocsiról, akik leszálltak, volt egy hosszú téglafal, amellé kellett arszalat, hátratett kézzel a falnak állni. Kapunál engedték át sorba őköt, és egy masszer átott az ajtóba, benne is van a leírásomban, hogy azóta, hogy mondjam, szórakozása, hogy belerugdosott a bokájába az embereknek. Mondod, nekem is belerugnám a bokámba. Mire odaértem, nekem is pont belerugott a bokámba. De ezelőtt, még mielőtt elindultunk volna, mint ugyanaz azok után, odaállítottak sorba a falhoz. Minket is ugyanúgy. Én nekem még szerencsétlenségemre, ugye, hogy nem volt pénzünk, szűkös körülmények között jöttünk, még kenyérre. Rese nagyon telt, akkor se kellett valamit adni. Vagy egy gasztat, vagy egy sezont, vagy egy dívát, hogy tudjunk valamire enni. Így állt. És jön, kérdezte sorba egyiket, másikat előtte, te mi voltál, mit csináltál? Ezt mondott, azt mondott, mit tudom, jött tovább. Ha hozzám ér, te mi voltál? Azt mondja, te katonatiszt voltál. Mondom, nem voltam katonatiszt. Mondom, abba hagyja, nem szólt tovább semmit. Azt, hogy visszafelé tartottam egy kicsit a fejem, mert volt a szerencsém, hogy megjelsem, hogy megy tovább, vagy mi van. Ezt mondja, megfogta át a fejemet, belevágta a falba, a téglafalba a fejemet. De szerencsére, hogy egy kicsit megvillentem, és tartottam is olyan, és akkor homlokomat ért az ütés, úgyhogy kicsit pöpköfőt, az kész, jó van. Utána tovább nem bántottam be. Így volt Kistarcsáig a szállás. 260-an voltunk egy helységben, mert az AV-ba laktanya volt, AV-ba laktanya volt, és oda szállásoltak el bennünket. Több ezeren voltunk, sokan. Mindig azt hiszem, hogy a másik oda mellettünk, hogy elmennek-e 5-6 méterre csoport, hogy nem ismerjük a hálót, nem látom. Fölismertem a hátsó szomszédomnak, az édes öccse volt. Matyus Gábornak, Matyus Pista, fölfelé a Tiszakanyarnál
lakik valahol a Tisza mellett, nem tudom, a helységet, az nem is érdekes, hanem az érdekes csak, hogy fölismertem, és visszaintett, ő is megismert. És mikor hazajöttünk, ugye, kiszabadulásunk után, milyen öröm volt az, hogy találkoztunk, mégis egy ismerős. Az is vigasztalás volt bennünk, örömet keltett bennünk. Próbáltunk időtöltést keresni, valamit foglalkozni. Kevéske nyert adtak, mert ugye a Vágninek csak a felit adták egy embernek, egy evés, egy ebéd. És akkor ezekből a kenyerekből sokan egy falatot én is adtam, a másik is adtam, valami is csináltunk. Sok kaka. Összenyálasztok, és akkor lovat, futár, paraszt, és akkor sakkoztunk. De hát mindig elszették tűnni, mert nem szabad, nem engedték. Hogy kellemetlen ember legyen, ugye. Meg amikor olyan jó kedvünk volt, akkor már én ugyan nem álltam be a sorba, de segreverőt játszottak sokan. Sose felejtem, mert volt egy kocsmár. Szerint úgy elverték a fenét, hogy csupa kék volt. Megmutatom azt, hogy nézzétek meg, egy csupa kék volt a fele. Aztán, szóval ilyen dolgok történtek meg. Meg abban a melegben, iszonyatos meleg volt. Ugye elképzelhető, ha kint 33-32 fok volt, hogy oda megy, mikor 260-an vagyunk, és úgy voltak az egymás mellett a lágyak, hogy csak így lehetett bemenni a másiknak, ha az kigyűjt, így oda. Annyira közel voltak egymás a lágyak. Négyen feküdtünk keresztbe a lágyak. Én már untam nagyon, borzasztóan, ugye munkával voltam szokva. Állandóan a dologban, a munka. Most is van itt Kecskeméten egy könyv, amit úgy hívják, hogy kicsoda Kecskeméten. Abban is benne vagyok. És egy, aki ezt beleírt engemet, Károlyfalvi Józsefnek hívják. Azt mondja, Laci bátyám, hát te is beérjünk tégedet is. Hát mondom, hogy jöjjétek jól. Aztán telefon szól, hogy mondjam az adatokat, hogy hol születtél, miért születtél, ki csináltál, hol jótál. Aztán amikor a végére ért, mi volt a hobbi? Mondom, a munka. Azt mondja, ne beszéljél már, hát ilyet végig nem is hallottam senkitől sem. Vagy focizott, vagy horgászott, vagy nekem a munka volt a hobbi. Mindig. Abba találtam meg a gyönyörűségem. Ha valami rendben volt az utcán, most is azt szeretem, hogy a háznál rendben van. Elhatároztam, hogy mert jöttek monsterok, amikor mondták, hogy kérek két embert, jöjjön, akkor ment ketté, meg itt. Aztán mondja, hogy több emberre volna szükségem jelentkezőre munkára, és akkor megfogadtam, hogy már én nem bánom, hogy csak innen kimenjek. Mondtam a sógornak is, egy ágyon aludtunk vele, meg a többivel is, az öcsödiekkel, hogy én kimegyek, mert én már nem bírom idebe. Azt mondja, én ezeknek nem dolgozok. Én elmentem. Kistarcsáról Kerepesre gyalog. Előment egy masszer, meg hátul jött egy masszer. Sorokba úgy mentünk. 14-en, 15-en cséplőgéphöz csépelni. Soha nem voltam cséplőgépnél. És ott is megálltam a helyemet, még a törőklubba is. Pedig még szemüvegünk se volt, mert nem adta. És mégis persze váltottuk egymást, hogy mindenki legyen szalmahordó is, meg legyen kévévágó is, meg hasztagos is, stb. Úgyhogy nem mindig a törőklubban voltam, de volt olyan nap, amikor a törőklub került. Volt egy Dalos nevű brigádvezetőnk a raboknak, úgy hívták, hogy itt szóparancsnok. Mindenkit vigasztott. Olyan boldog, olyan embert én még azóta sem láttam.
hogy olyan körülmények között képes volt arra, hogy mindenkibe adjon egy kis bizalmat, bátorságot. Akkor vége lett a cséplésnek, 2 hétig jártam ki, körülbelül. Gyalog vissza. Képzelhető, hogy olyan munkában, olyan helyen, még gyalog vissza Kerepesre. Halljuk, hogy kopog valaki a folyosón, jönnek, nyissák az ajtót. Aki a cséptőnök gépnél volt, az jöjjön ki a folyosóra. Sorakozó. Mit védettünk már megint? Hát nem csináltunk semmit. Dolgoztunk. Beszélgessük egymás közt. Hogy mi legyen? Na jó, kimentünk. Akkor kérem szépen, irány utánam, ne az udvarra. Levittek az udvarra, álljanak itt sorba. Sorba álltunk. Jó. Vártunk valakit, majd csak én. Elment, jön a tiszt. Révész őrnagy. Még most is emlékszek a nevére. Az elbocsátó levelen be van keretezve. Ekkora. A folyosón, ott van révész hagynány, most is rajta. És oda jött, hogy azt mondja, így kezdte el a mondókáját. Emberek, kim voltam magukat többször ellenőrizni a munkájukat, és meg voltak elégedve hozzák a munkájukkal, és látom, hogy maguk becsületes munkás emberek, maguknak otthon van a helyük a családjuk körébe, és lépést teszek annak érdekében, hogy maguk minél hamarabb hazakerüljenek a családjuk körébe, és otthon dolgozzanak. Átvittek tükörre, és onnan szabadultunk. És gondolom, hogy ennek a nyomására. Nem volt rosszabb, nem bántottak, étel is elfogadható volt, mivel pláne nekem, ahol, aki már elég sokat éhezett abban az időben, meg nem válogathatott, mert nem volt mibe, még most se válogatok. Mert mindig úgy azt mondom a gyerekeimnek is, hogy ne válogassatok, mert soha nem tudjátok, hogy hova kerültök. És ugye általában lóhúst ettünk, adtak, és akkor volt, aki cukkolta a többit, hogy zsugdosabb, és akkor meg nyerített. Nem ettem meg, nem eszed, meg onnan az ide, hát megeszem. És 3 adagot is, 4-et is megettem a húsba. Mert adjátok ide, majd én megeszem. Jobban jártak azok egyrészt, akiket elítéltek, börtönbe vittek, illetve tárgyalásra vittek, bíróság elé állítottak, mert azt tudja, hogy kaptam 2 évet, akkor szabadulom. Mi nem tudtam semmit. Mi csak azt tudtuk, hogy elvitték ezt meg azt, és 3 hónap, 4 hónap volt ez a felesége róla semmit. A szabadulás az úgy zajlott, hogy név szerint szólították az embert, hogy jöjjön meg a másikat is, meg mit tudom, és álljanak itt, maradjanak itt, maga jöjjön velem. Mentem hát itt, hogy fölvegyem a cokmunkat, amit elvettek tőlem. És akkor mondták, hogy most már menjek föl az irodára, ott adták a szabadulási levelet, kiállították, és ami itt is van, és hát adtak igazolást arra, hogy vonattal, busszal, akar mivel mindennel haza tudjak jönni. Nagyon jó érzés volt. Csodálatos érzés volt az életben. Ez a nehéz körülmény, ami otthon volt, még ezután ez következett be nekem, hát, de tudtam, hogy fogadalmat tettem, hogy nincs mese, ezt túl kell élni. Nem lehet elengedni az embernek magát. Talpon kell maradni.
és talpon is maradtam, hál' Istennek, mindez ideig. És utána, amikor hazajöttem, akkor jelentkezni kellett a rendőrségen, már aznap, a következő vasárnap, nem tudom pontosan most, hogy minden napra esett, hétköznapra esett, azt tudom. És először is elmentem a anyámnak a testvéreihez, bementem a rendőrségre utána vasárnap, de mindig úgy csinálták, hogy ha korábban mentem, akkor nem engedtek be. Ha később mentem, akkor meg nem hívtak be, hanem még várakoztattak. Szóval azért voltam 10 óra a rendőr, hogy meg a templomba se tudjak eljárni. Mert a rendőrség előtt jártam mindig a templomba. Mert nem azt mondom, hogy hívja vagyok, de vallásos ember vagyok. Összefutottam véletlenül az unoköcsémmel, akkor egy Kecskeméten dolgozott, és mondta, hogy menjek el hozzájuk. Mondom, most nem tudok elmenni, gyere te! Ő lejött hozzám motorja, lejött, aztán mondta, hogy majd anyaikat is leküldöm. Leküldte az édesanyjaikat is, és onnan tudom a nagynénémtől, eléggé tájékozott volt, hogy Laszikám, gyere föl, hagyjál itt mindent, ilyen körülmények között nem lehet élni, adjál ki mindent, és a sógorod elintézi, hogy az aluszövnél, ahol volt mezőgazdasági kisipari gyártó szövetkezet, az aluljáró mellett, az asztalos KTSZ mellett, ott volt ő alapította a bészámfejtő, volt őjegy, ott kaptam állást. Úgyhogy azt mondja, ne gondolkozzál semmin, hanem azt csinál, hogy azt ki minden, ez az egy hét alatt mindent adják ki, földet, szőlőt, mert mi akkor ugye nem, 58-ban volt ez. Még volt 2 év, addig még ki lehet adni, még 2 éven van, mert 60-ban jött. Na mostan kérem szépen, az volt a helyzet, hogy szófogadtam, és eljöttem, és itt szeretettel fogadtam. 58. május 20-án jöttem meg vasárnap, hétfőn reggel már sokorommal mentem be dolgozni, azóta én kecskeméti lakos vagyok. 58. május 28-a óta. Azt szeretném, ha ezeket erről minden ilyen dolgokról tudomást szereznének, és megszívlelnék, és elhinnék, hogy ez így volt, és ez úgy éljenek, hogy erre soha többet, soha ne kerüljön sor. Hit, szeretet, békesség legyen mindig közöttük, ne váltsák egymásról. Ha kommunista, ha evangélikus, ha katolikus, ha szőke, ha barna, ha fekete, mindegy legyen. Csak békesség legyen. Ez a legtöbb. Mert ha békesség van, minden van. Nagyon kevesen vannak már ma közöttünk, azok közül az emberek közül, akik átélték a kommunista diktatúra nehézségeit, borzalmait. A kistarcsai tököli internálótábor vendégszeretetét ma már nagyon kevesen vannak közöttünk, akik el tudják mondani azt, hogy milyen volt az élet a kistarcsai internálótábor falai között. Csernus László azonban jó maga is fontosnak tartotta, hogy azt, ami vele történt ezekben a nehéz években, az ifjúság számára, a mai fiatal generációk számára nyilvánosságra hozza, megossza a fiatalokkal azokat a gondolatait, amelyek meghatározták a nehéz éveket. Ezek alapján elmondhatjuk, hogy Csernus László életútja is mindenki számára lehet egy igazodási pont. Egy olyan fákja, egy olyan mécses, amely mindannyiunk számára kapaszkodót jelenthet a mai világ mindennapjaiban. Legfontosabb üzenete pedig egyértelműen az, hogy az ember az élet legnehezebb időszakaiban is talpon tudjon maradni, és meg tudjon maradni igazán embernek. Én ezennel megköszönöm megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!